mondta Jézuska. Gyerünk srácok, akkor nézzük meg, hogy mi van a fa alatt. Lehet, hogy valami érdekességet hozott nekünk esetleg a Jézuska. Hát ki tudja? Hoppá! Hoppá, hoppá! Hát mi van itt nekünk? Azt a 700-át. Bizony, ledoblak ide titeket. A kis állványra. És megkukkoljuk, hogy mi lesz ott. Hozunk egy széket. Jó, ide lehuppanunk. Indítunk egy képernyő felvételt. Hú, basszus, nagyon izgulok. Azt a kurva. Gyere, indulj el képernyő felvétel, nehogy véletlenül rossz helyre kattoljak. Egész menő ez a Jézuska. 7-10 kilométeres tojás hozott nekünk így karácsonyra. Nézzük az elsőt. Így jár a szívem. Pénzírne! Ne, így kezdődj te! Karácsony van, bazd meg! Hú, jó. Biztos véletlen volt. Nézzük a következőt. Gyerünk. Ne! Még van 5. Nyugalom. Én nyugodt vagyok. Hajaj. Scyther, az nem rossz. Azt szerettem volna egy jót. Jó, ennek örülünk. 1382-es. Oké. Furikator Xizor. Jó van. Ezzel meg vagyunk elégedve. De most már egy Lapras is beficcelhetne. Gyere, Lapi. De nem ára kurva anyádat. Fú, te köcsök szarpinszír. Most már kezd úgy elkámpicsorodnia. Hit Molly! Új poké van a Pokégódexben. Azaz. Na, Stone Edge, Rock Smash. Jó, hát figyelj. Felülöm. Ez nem rossz. Úgy is hiányzott. Lapras, legyen már Onix! Hát nem hiszlek el, te szarrágú. És nincs is több, ugye? De még van egy. Last Hope. Még egy Scyther. Hát... kaptunk egy medált. 50 rob típusú Pokémon. De jó, hogy rohadjál meg. Hát srácok, most mit mondjak? Ez egy... szar volt. Jött a Scyther, annak örültem, jött a Hitmonlee, új Pokémon. De nem jött egy olyan se, amit úgy vártam volna. De semmi gáz. Jön a karácsonyi event. Fullon lesz minden inkubátorra. Jó, elmondom, hogy mi lesz a karácsonyi eventben, hogyha már úgy belekezdtünk. Most akkor, hogy mik is lesznek úgy benne. December 25-től január 3-ig. Ugye minden nap az első pörgetésnél ugye nagyon sok itemet szoktunk kapni a Pokéstoppokból. Most ez kiegészül azzal, hogy kapunk mellé egy egyszer használatos inkubátort is. Minden nap az első pörgetésnél az egy inkubátor, az tök jó. Járhatjuk majd az utakat a fagyba, hogy kikeltsük a tojásokat, de ez tök hasznos. Ugye még az is jön majd ide, hogy a Togepi, Pichu, meg az ilyen baby pokémonok nagyobb eséllyel jönnek majd a tojásból, hogy kicsit kielégítsék a vágyakat, vagy hát én nem tudom, hogy ki vágyik ilyen baby pokémonra, hogyha te esetleg vágysz rá, akkor a te vágyadat akarják ki, az enyémet ne. Nekem Snorlax kellett volna, meg Lapras ebből a rohadt 10 kilométeres tojásból. Nem, Smoochum, meg a fasz tudja milyen köcsögduda pokémon, na mindegy, ezt hagyjuk is. Jó, ne idegesítsük magunkat rajta. Elmúlt. Lesz még 10 kilométeres tojás, most úgyis nekilendülök, van időm. Valószínű, hogy lesz még itt kollekció a 10 kilométeresekből. No, mi van még? Ja, meg hogy január, vagy december 30 helyett január 3-áig ki lett tolva a dátum, amíg megtalálhatók a
Mikulás sapkás Pikachu-k. Hát szerintem már mindenkinek van egy zsákkal, aki olyan helyen lakik, annak meg már két zsákkal, mert marhára spavnolnak ezek a kis dögök, még itt is errefele, szóval szerintem az azért már mindenkinek van majdnem egy sapkás rácsúja. Akinek nem, annak jó ír, hogy január 3-ig ez ki lett tolva, szóval addig foghatók ezek a kis Pikachu-k. Utána a következő nagyon fontos dolog, ami szerintem mindannyiunkat megérint, december 30-tól január 8-ig megtalálhatók lesznek nagyobb létszámban a Charmander, Squirtle, Bulbasaur és ezeknek a továbbfejlett változata, így a vadonban. Hát remélhetőleg ebből érezni is fogunk valamit. Nagyon kíváncsi vagyok rá, mert azért basszus, egy Venusaurt elkapni a szabadban, az nekem nagyon tuti volna. Ugye már megvan nekem a Charizard, meg a Blastoise is. Hát igazából, hogy visszavették a CP-jüket, így eléggé, hogy is mondjam, már csak úgy ikonikus alakok így a Pokémon Go-ba. Jó, hogyha fogsz egy brutális nagy példányt, mint nekem is az a Charmander, amit majd tovább fogunk kivóvolni, még sokára, mert azzal még vannak terveim, azért majd nektek is tennetek kell egy kicsit. Na de most ne is beszéljünk erről. Szóval, december 30-tól január 8-ig nagyon nyomatni kell a vadászatot, mert szerintem nagyon sokótoknak hiányzik egy-egy Charmander, egy Charmeleon vagy egy Charizard, Squirtle, Vartortle, Blastoise, az igazából eléggé populárisnak mondható szerintem. Vagyis ott a környékünkön igen, nem tudom, hogy ti hogy álltok az ilyenekkel, esetleg kommentbe írjátok le, hogy nektek még mi hiányzik úgy nagyon, amit nagyon szeretnétek. És hát, ha majd tudok segíteni, hogy én merre találok milyen típusú pokémonokat, mert nekem pont jól jön össze, mert január 8-ig Szabin vagyok, szóval addig fullba megy majd a vadászat. De ami nekem a legnagyobb hiányosság, ugye a Bulbasaur, Ivysaur, meg a Venusaur. Ezeknek van ilyen 50 kendi, ma legutóbb beraktam sétálgatni a Bulbasaur, de nagyon, nagyon cinkes. Ugye, hogy felvitték, hogy 3 kilométert kell sétálni vele egy kendiért, a gyerekek, azért ez nem túl menő. Hát mindegy. Most kivettem a Buddyból, amit láttátok, Magikarp van benne. Szerintem tudjátok, hogy ez mit vonz majd magával. Nem sok kendi híja van már a jó kis Gyaradosunknak. De hát, még azért egy pár kilométert majd le kell kocsikázni, sétálni és biciklizni, de semmi gond. Na szóval ennyi lett volna nagyjából ez a karácsony event, ha kihagytam valamit, akkor bocsi. Ja, nagyon fontos dolog, most nézem, alúrok december 30-tól január 8-ig nem 30 percesek lesznek, hanem 1 órásak. Az azért nagyon fontos. Arra figyeljünk oda, mert jó, ilyen hidegbe basszus kimenni lúrozni, hát max, hogyha valakivel el tudtok menni kocsival, beültök, ott kicsit melegedtek, vagy nagyon felöltöztök, mert amint ti is mondani szoktátok, és én is, nincs olyan, hogy hideg idő, csak nem megfelelő öltözet. Fel kell pattintani a jéger alsó, termozokni, Pokémon gózós kesztyű, azt nem elfeledni, anélkül nem elindulni ilyen hidegbe, mert odafagytok. És már lehet is menni lúrozgatni, azért 1 órás lúr, az fasza. És valószínűleg, hogy a lúrból is szerintem kicsit átálligatják, és abból is nagyobb eséllyel jöhetnek majd ezek a 3 kezdő Pokémon. Majd meglátjuk. Én már nagyon várom, az biztos. Szerencsémre január 8-ig Szabin vagyok, szóval 1000-re mennek majd a vadászatok, és nektek is a szerencse, mert 1000-re mennek majd a videók is. Reméljük a legjobbakat. Aztán majd remélhetőleg összetudok majd gyűjteni pár 10 kilométeres tojást is, még így pluszba szeretnék még egy ilyen 7-es, 8-as, jó 9-et, nem. Láttátok ti is, hogy milyen régóta gyűjtögetem már a 10 kilométeres tojásokat, és egyszerűen ez a hét ez már be volt stekkelődve már, nem is tudom, több mint egy hónapja, mindig jöttek mellé az 5 kilométeresek, mindig kikeltettem őket, és egyszerűen sose jött mellé 10 kilométeres, de semmi gond, ez se volt olyan rossz azért, van egy rakasz Scyterünk, lett egy új Pokémonunk, nem olyan vészes szerintem. Jó van, srácok, boldog karácsony mindenkinek, vigyázzatok magatokra így az ünnepek alatt, ne egyetek túl sokat, ne úgy, mint én, tegnap úgy telezabáltam magamat, úgy 5-ször. Na mindegy, hagyjuk is, csak úgy fetrengtem egész nap, ez van. Ha tetszett a videó, akkor mindenképp dobjatok rá nekem egy hatalmas lájkot, és aki még esetleg nem tette meg, az iratkozzon is fel a csatornára. Jók legyetek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!